Főtér. Rimaszombat legfigyelemreméltóbb helye a központi főtér, ahova a város valamennyi útja is vezetett. E szabályos négyszög alapú teret a hőn szeretett Erzsébet királyné 1898-ban bekövetkezett halálát követően Erzsébet térnek nevezték át. A tér szemtanúja lehetett báloknak, mulatságoknak, ünnepségeknek, felvonulásoknak, hangversenyeknek, színi előadásoknak, katonai eskütételeknek és nem utolsó sorban vásároknak. A négyszögletű főteret széles kocsiút szegélyezte, melyet két oldalán akácsorral övezett járda vett körül. E sétakorzó a helyi polgárság és értelmiség méltán közkedvelt sétahelyévé vált. Az Erzsébet tér nem csak a város, de az egész vármegye közigazgatási központja is volt, itt helyezkedtek el a legfontosabb megyei, városi és állami középületek, Városháza, Kishont székháza, Gömör-Kishont vármegyeháza, templomok és egyházi intézmények, Keresztelő Szent János római katolikus plébánia templom és parókia, református templom, közgazdasági és kereskedelmi intézetek, takarékpénztár, királyi pénzintézet, Gömör megye. Vásár. A 19. század 60-as éveiben egy új technikai találmány jelent meg a piacokon, mely százakat vonzott magához a fényképezőgép. A fotográfiákat illetően nem feledkezhetünk meg az első levelezőlapokról sem. Rimaszombat első képeslapja 1898-ban jelent meg és a város főterét ábrázolja, épp egy heti vásár alkalmával. A képeslap küldözgetés őrülete ismeretlen tájak látogatásakor és kirándulások alkalmával lenyűgözte a rimaszombatiakat is. Az első városfelvételeket Stelkovics István készítette, melyen a megyeháza, a városháza, a királyi törvényszék, az Egyesült Protestáns Gimnázium és a főtér látható. Ezen levelezőlapokat Lévai Izséó helyi könyvkereskedőnél nyomtatták, illetve árusították 1898-tól. Ugyanakkor a Rábely nyomda is forgalmazott a város nevezetességeiről és utcáiról saját nyomdai készítésű szebbnél szebb képeslapokat, mindenről tanúskodnak a ma is fennmaradt és gyűjtők százai által nagy becsben őrzött századfordulós régi levelezőlapok, melyek egy letűnt kor mindennapjairól árulkodnak. Korcsolyapálya. A 19. század utolsó harmadában hódító útjára indult korcsolyázás Rimaszombat városát sem kerülhette el. A nagy érdeklődésre való tekintettel 1880. december 23-án megalakult a Rimaszombati Korcsolyázó Egylet. A jégpályára legalkalmasabbnak tartott területnek a Rimaszombat és Tamásfala között, a városi káposztaföldek alatt fekvő közlekedési utat találták. A korcsolyapályát rendszeresen az egyleti tagok tartották karban. Ha korcsolyás zászló lengett a városházán, minden rimaszombati polgár tudta, hogy a jégpálya használatba vétetett. Vásár. A 19. század 60-as éveiben egy új nép- és iparbank, vendéglátóipari létesítmények 3. Rózsaszálló és vendéglő, gömörszálló és söröző, miskolci cukrászda, valamint több tucat üzlet. A jégsport iránti érdeklődés pedig az 1910-es években fokról fokra nőtt. 1910. januárjában a beiratkozott tagok száma meghaladta a 200-at. Naponta 2 alkalommal tisztították a pályát, minden nap pokrócos locsolással újították a sima jégtükröt. A vendégeket fűtött pavilon és cigányzene várta. A téglából emelt korcsolyázó pavilont faerkéllyel és gazdagon borított tetőornamentikával díszítették.